Sziasztok srácok, és most ebben a mai videóban Grova Garden 2-zni fogunk, szóval szerintem indítsuk is el. Na hát, akkor itt is vagyunk. Az igen. Hát a pálya határozottan más. Nem is tudom, a kertem is egy kicsit kisebb lett. De amúgy ez tök jó így, hogy vannak ilyen, hogy mondjam, smiley-k, emojik, nem tudom, most értem nem jutott eszembe. Szokásosan, mint az első játékban el kell ültetnünk egy rékát. Oh. Ja, jó. Nem tudom elővenni. Hát nem sokat változtattak rajta. De mindegy. Mi van? Igen. Jó. Már 4 répát is tettem mindig. Jó. Ugye itt a postaláda, itt... Aha, itt már nem itt már nem a farmaidat lehet cserélni, és osztom ekkora répa. Nem nagyon lök. Na végre. Ezért ez már valami. Már tudunk venni egy strawberry seedet. Sőt, sok strawberry seedet tudunk venni. Mondjuk blueberry seedet is, tulipánt. Mi van itt? Apple, corn, cactus, grape, dragon fruit. Jó, azért vannak újak. Legalább szerintem. Már régóta nem játszottam ugye az eredeti Grova Garden 1-jel. Nézzük meg, hogy mi van a többiben, például Gears. Ez új, szerintem. De ezek a mushroomok biztos, hogy újak. Meg ez is. Flashbang. Jó, azért vannak itt új dolgok. Ha csak nincsenek benne az eredeti játékban. Mondom, nem játszottam már jó pár hónapja. Ez meg a... Igen. Mi ez? Valami klubok? És lehet, hogy hülyeséget mondtam. Ott egy nyuszi.
Ja. Nem tudom most mi van. Jó, srácok, én kilépek, meg belépek. Jó van. Na, most már jól működik. Így kellett volna először is. Egy apple seedet, tomató. Jó, de kezd alakulni a kertem. Kezd alakulni. Ez mi? Ja, hát. Jó, mi venni kéne. Mondjuk nem csak az 1000-es, hanem egy olcsóbbat. 50 000, tökéletes, amúgy nagyon jó. Úgy ezt a játékot 200-zel valamennyien játszák, szóval mi történt? Ó, nagyobb lett a karta. A kert. Ja, még ezt sem tudom. Jó, akkor visszamegyünk a kertembe, bocsánat. Még kell 100, még egy ebből szív. De hogy van? Vissza. Most már biztos van 100. Gyerünk. Minő. Hogy lettem ilyen gyors? Mitől lettem ilyen gyors? Jó, oda. Az mi? Ez ilyen szivárványi seper. Talán valamire futja. Az összes tomátóra. Ez az Apple, amúgy ez már jobban néz ki, mint az egyben. Valami gíret nem tudunk venni. Oké. Egy pet kéne. 10 000-es béka. Na. Aha. Már amúgy kíváncsi vagyok, hogy milyenek lesznek a többi fák, mert ez... Jó, ez nem a legjobb. Ezt el kell ismerni, de... legalább jobban lehet felmenni a tetejére, mert parkörészni kell. Jaj, jó.
Nem tudjuk meg. Lopunk. Lopunk mástól. Ez mi? Valaki gazdagtól kell lopni. Valami gazdagtól. Ki az, aki? Nál vannak ilyen jók. Aha. Oké. Az nekem tetszik. Menjünk. Nekem mindent is ellopni. Hát ő nem igazán hagyja magát. Mindig valakit lopna. Mi van? Ennek már nincs nyitva a bázisa. Kinek van nyitva? Jó, szíd. Mit? Bejövök, akkor már Gardán Lockett. Ja, csak akkor nem, amikor izé... Gyorsan! Ez az. Nem lehet. Jó. Gyorsan. Gyorsan. Ne. Nem rakok semmit. Ezeket a fákat még később arrébb ültetem, hogyha majd messze menjünk. Ez így nem állok ott itt. Jó. Ja, full inventory, akkor adjuk el. Ennyi a full inventory? Remélem, hogy csak fruitok. De hogyha majd lesz annyi pettem meg ilyenek, akkor ez nem nagyon jó lesz. Nem nagyon lesz jó. 5000-ben valami jó szín. Sarokba. Ott még egy első. Tomátokat. Megyek valami ide. Na, ezt eladom, utána ennek a videónak vége. A következő részben a
mai részben szerzünk egy kis állatot, még. Gyerünk. Úgyra kell abba hagyni. Ó, igen? Hol van? Hol a béka? Nem jó! Zöld almát is kaptuk, de mindent nézem meg. Itt értek, hogy zöld almát kapunk. És az még 6 perc. Az bőven jó. Vagy nyuszit is vehetnénk. Béka. Ja. Hát. Nem valami gyors. Béka. Ja. Na. Köszönöm szépen, hogyha megnézted ezt a videót, lájkolj és iratkozz fel, ha legyen egy következő rész is. Sziasztok!